Megyünk tovább egy új film premierjével, most belenézünk, aztán a szereplőkkel beszélgetünk. Halló? Vértesi százados vagyok, kerületi kapitányság. Nincsenek jó híreim. Egy elég súlyos közlekedési baleset történt. És a maga unokája volt a felelős. Meg lehet győzni a sértett családját, hogy váljanak el a vádemeléstől. Ha most azonnal rendezik a kárt. Reméljük, hogy elég lesz. Muszáj, hogy elég legyen. Nem akarja esetleg azt a szép órát is bedobni? Te vagy az. Papus, mi van? Unokázott csalás, így hívják ezt a fajta bűncselekménytípust. És el szokták kapni őket? Na, hagyd magad. Muszáj meghúzni a határokat. Van egy csoportunk, arra esetleg el tudnak jönni. Mi köze van a mi dolgunkhoz? Én voltam a csali. Te legalább cselekedni akarsz. Tényleg csak ezt az órát akarom visszaszerezni. Ne nyomasz. Vendégségben nem megyek üres kézzel. Nem ismeri véletlenül ezt a hölgyet? Mit akarsz? Hello! Ki a fasz volt ez a csaj, ha? Elkéstünk. Ó, Jézus Mária. Egy a fontos. Felnőtt ember végig csinálja azt, amiben belekezdett. Kalmas ez, úristen, Dövrösi Laura és Blahó Gergő a vendégünk. Jó reggelt, pont a Lindának meséltem, hogy az én anyukámat is fölhívták. Rosszul jártak, mert ő csak annyit mondott, így végighallgat, és azt mondta, hogy maga nem tudja, ki az én lányom. És úgyhogy ő nála nem. Nevetünk ezen, nevetünk, de nem mindenki ennyire van a helyzet magaslatán. És hát azért rémtörténeteket hallunk, mert hogy ugye az egész filmnek az alapja ezek a telefonos csalások, amikor ugye fölhívják az idős nagyszülőket, hogy az unoka bajban van, és egyszer csak kiderül, hogy mégsem, pénzt csikarnak ki, és egyáltalán ennek az egész lelki része, de azt gondolom, hogy azért ez a film többről is szól, mint erről az alapszituációról, ami gyakorlatilag a mindennapok része lett most már sajnos. Igen. Hát igen, emellett a történet mellett azért ez egy a Rudi nevű szereplőnek a felnővés története, és ugye az ő nagyapjával igen. történik ez a dolog, és igazából azt nézzük végig, hogy ő szeretne igazságot szolgáltatni, vagy legalábbis valami elégtételt venni ezért a sérelemért, és az ebben való hát kálváriáját nézzük végig, vagy egyszerűen azt a folyamatot, ahogy ő ebben, ennek a sűrűjében elveszik, ahogy egyre mélyebbre húzza le őt ez a világ. Hát igen, mert nyilván az ember nem csak így csinál, hogy jó, fölhívtak, nem, de és akkor megyek tovább, hanem a nagyszülő az mindig egy ilyen bűvös személy az ember életében, akiért aggódunk, akiért oda vagyunk, akitől egy teljesen másfajta érzelmi töltetet kapunk, mint a saját szüleinktől, és talán ilyenkor jövünk rá, hogy az ő létük a mi életünkben mennyire fontosak. Nektek van meghatározó nagyszülő az életetekben? Én szerencsés vagyok, nekem van két nagymamám és egy nagypapám, és nagyon fontosak nekem, igen. Nekem anyai ágon volt egy nagymamám, ő sajnos már nincs közöttünk, és ő volt ilyen nagyon erős kötelék nekem, nagyon keveset tudtunk találkozni, de mindig a születésnapomra küldött ajándékot, meg mindig el is vannak nekem egy rakva a képes lapok, amiket küldött, és mindig ott volt, hogy megkésve, de annál nagyobb szeretettel, és így állnak a fiókban rengeteg, és ez ilyen fontosak nekem nagyon. Igen, ez amiről pont, hogy beszélgetünk, és amit te is mondtál, Anitám, hogy ezek az élmények, amiket a nagyszülők adnak nekünk, hogy azokat így örökre magunkkal visszük. És ugye Deák Kristóf is, aki a filmnek a rendezője, ugye egy valós történet alapján, tehát ez egy ővelük igen. megtörtént esemény, amit ő feldolgozott. Mennyire gondoltatok így abba bele, hogy mondjuk ez lelkileg, mennyire megterhelő egy embernek, amikor egy ilyen csalásnak az áldozatául esik? Hát ugye ebből is indultunk ki, és ez majd fontos is lesz a filmben, és valójában ez az első ok, ami miatt a főszereplő elkezd egyáltalán ezt az utat, hogy akkor ő valahogy igazságot tesz, ez a tehetetlenség, meg ahogy látja a saját nagyapján, hogy ez mennyire megviseli, és az ebből fakadó, tényleg ez a legdurvább, ez a tehetetlenség, hogy tényleg azt érzem, hogy nem tud mit csinálni, igen. és ez az igazságtalanság érzet, hogy
hogy jó, de akkor most mi van, és ott van a rendőrségen, akik azt mondják, hogy hát majd lesz valami, és az ember azt érzi, hogy nem lehet így, tehát hogy ott van ez az ember, aki élt becsületben, és egyszer csak történik egy ilyen, és akkor most hogyan tovább, és vagy látva a nagyapján ezt a fájdalmat, úgy dönt, hogy akkor ő most valamit tenni fog, mert az nem lehet, hogy ilyen az élet, hogy gürizünk és csináljuk, igen. És akkor valaki egyszer csak ezt csinálja, és ez az, ami elindítja. Laura, a te szereped mi a filmben, milyen karaktert formálsz meg? Én Rudinak, a főszereplőnek egy kolléganőjét játszom, úgy hívják, hogy Zsuzsi, aki Rudin keresztül belekeveredik az ő úgynevezett káváriájába ezzel az ügyel kapcsolatban. Nagyon szerettem játszani, mert egy olyan végül is pozitív karakter, aki szerintem elsőre nem szimpatikus, és ez egy nagyon jó feladatnak bizonyult. De aztán a végén az lesz. Hát meg kell nézni. Ez milyen érzés? Nyilvánvalóan egy színésznek mindig nagyon megtisztelő, amikor egy felkérést kap bárkitől, bármilyen rendezőtől. Na, de egy Oscar-díjas rendezőtől. Ez mi történik, amikor megcsörren a telefon, és ez már ott van? Már a castingon izzadtam, tehát és nagyon sok forduló volt, és te gondoltam, hogy most nagyon szeretném, meg olvastam a könyvet, és elképesztően jó volt, és te gondoltam, hogy már a hatodik körre hívtak vissza, és mit csináljak még most, komolyan, de szeretném. És emlékszem, hogy egy ilyen kék-sárga üzletlánc parkolójában ültem, élelmiszerláncnál, kocsiban, és megcsörrent a telefon, és így, akkor szeretnénk, ha te játszanád. Jó. De azért örülsz, nem? Persze, hát nem tudok reagálni, hát most mit mondjak? És tehát ott ugráltam a parkolóban, mint egy félbolond, és így mindenki nézett, így visszatolva bevásod a kocsikat, hogy ezzel mi történt, de hát elképesztő érzés volt, meg hát egy első ilyen nagy munkám is, és hát nagyon örültem. Hát és aztán azért túl azon, hogy Laurával is élmény együtt játszani, de hát olyan színésznagyságok vannak benne, csak pár nevet említek, Jordán Tamás, Pogány Judit, Hámori Ildikó, Tordai Teri, Mikó István, akik azt gondolom a szakma krémjei, tehát csak a közelükben lenni az valami varázslat. Hát nagyon sokat lehetett tőlük tanulni, igen. Tehát olyan alázat, olyan szakmai alázat van bennük, ami tényleg példaértékű, és így amikor néha bemegyek mostanában is egy próbára, és úgy vagyok a reggel, hogy hazamennék PlayStation-ezni, léci, akkor így azon, na. Tehát a Tordai Teri is éjszakai forgatásokat nyomott végig egy szó nélkül, és tehát hogy nagyon sokat lehetett ebből tanulni szerintem, hogy nekik ez tényleg egy szakma, és hogy még értéke van. Elfelejtik a mai fiatal színészek ezt? Tehát megyünk a rutinba, most megyünk, most én is úgy beszélek, tehát hogy csináljuk a rutint, felkérés, szinkron, színház, külön projektek, ma azért te is rengeteg mindent csinálsz, Laura, abszolút. Hogy egy kicsit rutinná válik ez, és amikor nyilván találkozol a szakma nagy öregjeivel, akkor amit a Gergő is mondott, egy kicsit így... Jó emlékeztető minden esetben, hogy ez nem egy meló, és nem mindenki más van megtisztelve, hogy én itt vagyok, hanem fordítva, tehát ez egy hivatás, ami nekem egy feladat, és nekem egy megtiszteltetés, hogy ott lehetek. Nekünk meg egy óriási élmény, igen. A maga a film, én nekem személyesen moziban láttam az előzetesét, és tényleg javaslom mindenkinek, hogy menjen és nézze meg, mert engem így belenyomott a székbe. És egyébként is nézzük magyar filmeket, bizony. Mert most olyan felhozatal van, és annyira jó bizony. Filmek vannak a moziban, hogy igenis érdemes. Megéri, és érdemes. Menni, mert ez a miénk, és közben meg ott van Hollywood előttünk, amit nem biztos, hogy mindig követni kell, de azt gondolom, hogy az unoka is egy nagyon érdekes képi világgal és egy nagyon fontos témával foglalkozik. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük, és nagyon jó volt. Igen, köszönjük szépen.